A mostani előadásom egyébként úgy gondoltam, hogy rendhagyó lesz, mert ugye a címe az lenne, hogy Államország Magyarország, és álmossal foglalkoznánk, de közben egyrészt a Jóisten is úgy akarja, hogy másról beszéljek, nem kell megijedni. Én azt gondolom, hogy nagyon szép témáról lesz szó, és tényleg nagyon, ráadásul nagyon filozófikus témáról lesz szó, mert csúszásban is vagyunk, ugye 40 perces leszek, 1 óra 10 perc helyett, mert úgy gondoltam, hogy megemlékezek, és elmondom, ha 1 óra 10 percen megmaradt volna, csak tényleg nagy a csúszás, elmondom azt a témát is, ami Álmosról szól, illetve a kazároknak a zsidó hitre való téréséről, de ha most megengednék nekem, akkor én ugye nemrég volt október 23-a. Én nem az 1956-ról beszélnék, hanem nem tudom, tudja, hát én azt gondolom, hogy miután van néhány ismerős arc számomra, az előadásokról ismerősek, azt gondolom, hogy van, aki tudná, hogy október 23-a még miről nevezetes, kinek a napja. Nem hallom. Így van, Kapisztán Szent Jánosnak a napja. Ugye Kapisztán Szent János 1456. október 26-án lépi át az utolsó átváltozás kapuját, és születik az öröklét számára meg. És nagyon érdekes dolog, hogy a Nándorfehérvári diadalnak 500. évfordulóján tör ki a forradalom. És van is egy ilyen hagyomány, hogy aznap Kapisztán Szent János szobra Kapisztánban elfordult Magyarország felé. És én azt gondoltam, hogy nagyon hasonló a két történelmi időszak. Tudnék, ugye a 1456-ban az akkori világ legmodernebb hadseregével száll szembe a magyarság, ugye a török hadsereggel, és diadalmaskodik. Míg 1956-ban szintén az egyik legerősebb hadsereggel, hanem a legerősebb hadsereg, a Szovjetunióval szállunk szembe. Csak ugye az akármilyen hősies tett is volt, mégiscsak vesztes tudatként marad meg bennünk. Viszont a Nándorfehérvári diadal, szó szerint diadal, az egyébként a magyarságé is volt, és diadal is volt, és ugyanilyen szituációban történt meg. És mondom, nagyon érdekes, hogy sem az 550. évfordulóját, ugye, amely 2006-ban volt, sem pedig az 555. évfordulóját államilag meg nem ünnepelték. Én azt gondolom, hogy röviden, már 40 percben teljes öngyilkosság erről beszélni, de röviden én erről beszélnék, hogyha a hallgatóság beleegyezik. Mert elmondhatom a másik témát is. Melyiket? Kapisztán. Aki azt mondja, hogy Nándorfehérvárt, azt kiabálja, igen! Jó, nem hallottam. Na, milyen interaktív lett rögtön az egész előadás. Különben nagyon szép. Azt kell, hogy mondjam, hogy minden gyermeknek meg kellene ismerni a Nándorfehérvári diadalunknak a történetét. Az olyan szép csata, és az még hagyjám, de az angyalok megjelennek a csatában, és olyan, mint a keresztény harcművészetnek a szellemi erejéről lenne szó. És az, aki elolvassa magának a csatának a történetét, nem tudja megállni, hogy ne könnyezzen szinte. Ezt nagyon komolyan mondom, és tényleg látni fogjuk a maga a csatának a történetében, hogy ez így van. Most persze nem tudunk mindenre kitérni, mert ugye 40 percben lehetetlenség. Én megpróbálom a fő vonalakat kivenni ebből a csata történetében, mert ezt nagyon jól tudjuk, hogy az egész Nándorfehérvár kérdéskör az jóval korábbról indul el, mint 1456. Nagyon érdekes módon valahogy oda kapcsolódik a Szent Koronához is az egész kérdéskör. Hiszen ugye 1440-ben elrabolják a Szent Koronát. Erre mindenki emlékszik. Szerintem ugye február 20-ról február 21-ére Erzsébet királyné, luxemburgi Erzsébet elrabolja a Szent Koronát. Valóban 1440-ben elrabolják a Szent Koronát, február 21-ről 22-ére a Viradóra, ugye luxemburgi Erzsébet, akinek a luxemburgi neve, az ugye a Zsigmondtól van, de Zsigmondban tudni kell, hogy hármágon is lányági turul vér folyik. És ugye áldott állapotban van Erzsébet, utószülött Lászlóval, aki egyébként az apja halála után született meg, nagyon sokkal, mert 1439. októberében hal meg Habsburg Albert,
és ő meg február 21-22-ére 22-ére viradóra, amikor a Szent Korona odaér, abban az órában születik meg. Egyébként nagyon érdekes, de ez egy másik előadás témája lenne. De a lényeg az, hogy elrabolják a Szent Koronát, megkoronázzák a 12 hetes gyermeket, ugye teljesen szabálytalanul 1440 május 15-én pünkös napján, és utána az édesanyja elzálogosítja a Szent Koronát, kikerül Magyarország területéről, ugye a harmadik Fügyesnek. 1440. augusztus 24-én, de ez most teljesen lényegtelen, ez lábjegyzet volt. No, lényeg az, hogy kikerül az ország területéről, és nagyon érdekes, igaza van a Révai Péternek, hogy ahol a korona, ott van Magyarország. És képzeljék el, felsejlik Magyarországnak, csonka Magyarországnak a képe. Már akkor. És egyébként ez azért érdekes még, mert mondtam, hogy Nándorfehérvár összekapcsolódik, hogy a magyarság nem fogadja el első Lászlót keresi meg, tehát 5. László koronázását, hiszen gyermek. Ebben az időszakban mi még tulajdonképpen meg vagyunk kötve a Szent Uralkodóházhoz, de azon belül az ideológus szemét volt jogunk megválasztani, tehát az alkalmas szemét. Most az alkalmassághoz, 1687-ig van így, de ez egy másik kérdéskör, az alkalmassághoz hozzá tartozik az is, hogy az uralkodó az tudjon hadat vezetni. Most egy 12 hetes csecsemő az képtelen arra, hogy hadat vezessen. Éppen ezért a magyarok hát egy alkalmas uralkodóhoz keresnek. Miközben egyébként, ez 1440-ben van, amikor második Murád Nándorfehérvárat ostromolja. Nándorfehérvárat. És akkor is képzeljék el, egy pap és katona védi meg, János, Tarlóci János. És egyébként úgy ostromolja, hogy 6 hónapon keresztül ostromolja második Murád, második Mohamednek az apja egyébként, aki szintén neki ment Nándorfehérvárnak. És mondom, 6 hónapon keresztül ostromolja, és nem tudja bevenni a várat. És olyat is kitalál, hogy ha nem tud a föld felszínén bemenni, akkor bemegy a föld alatt. És a források szerint egy olyan hatalmas alagutat kezdenek el ásni, hogy 4 lovas katona elférjen benne. És ássák ezt az alagutat szorgalmasan Nándorfehérvár alá, és úgy, ahogy a filmekben egyébként képzeljük el, egy fogoly magyar katona egy nyilvesszőhöz és egy íjhez hozzájut, és belövi a magyaroknak, hogy vigyázzatok, ugye levélben, hogy vigyázzatok, mert a török a föld alatt akar bejutni a városba, illetve a várba. És akkor a magyarok elkezdenek ellenalagutat ásni, és akkor már nagyon vékony az alagút, és hallják már a törököket, hogy ott dolgoznak, akkor berobbantják. És ugye a szűk tér miatt olyan hatalmas volt a pusztítás, hogy a török nem sokkal ezután fölhagy egyébként Nándorfehérvárnak az ostromával. Most a lényeg az, hogy mondtam azt, hogy Első Lászlót keresik meg, most ebben nem megyünk bele, Első Lászlót megpróbálják Szent Korona nélkül koronázni, ez teljesen sikertelenné lesz, mert Első László úgy hal meg 1444. november 10-én Szent Márton vigíliáján, a Várnai csatában, hogy egyetlen magyar uralkodó semmel levágják a fejét. Azt tudni kell, hogy Szent István erekéjének koronájával koronázzák meg, de ugye 40 percen van, sajnos, úgyhogy ezért kell rohannak. Ja, most ez a legrosszabb különben, ilyenkor már az ember úgy áll, hogy egy előadáson belül is, mint amikor megyünk az úton, és tudjuk nagyon jó, hogy van egy keresztút, és az ember oda mindig a magyar hagyományban keresztet állítottak, mert hogyha az ember elindul az egyik úton, még mindig az van a fejében, hogy nem a másikon kellett volna elindulni. És akkor a másikon, akkor ugyanígy. Tehát most én egy ilyen állapotban vagyok, mert az ördög lakozik a kétségben mindig. Tehát itt hátunk mögött biztos ördögök elő kell szaladnunk. Na hát, tehát visszatérve, Első Ulászló ugye választották meg, és meghal 1440-ben, és a korona ugye ott van a harmadik Frigyesnél, majd csak 24 év múlva, 1464-ben tér vissza a korona, ugye Mátyás szerzi vissza, milyen érdekes, hogy akinek ellopják, az február 21-ről 22-ére viradóra születik meg, aki meg visszaszerzi, az 23-ról 24-ére viradóra születik meg. Ráadásul egy apostoli királyságban egyébként a nevének a jelentése, a Manutézis, azt jelenti, hogy a jó elhelyezése. Héber nyelven pedig azt mondják, hogy Isten ajándéka, azt jelenti a Mátyásnak. Tényleg így is van, az apostoli királyságnak az utolsó nagy uralkodója, ugye Mátyás. Na most a lényeg az, hogy előáll kicsi Magyarország képe, csonka Magyarország képe. És milyen érdekes, hogy most itt van a Szent Korona, de nem helyezik vissza jogaiba,
és ugye ugyancsak Csonka Magyarországgal állunk szembe. Most miért áll elő a Csonka Magyarország képe? Azt most röviden fölvázolnám, de igyekeznünk kell, mert nem jutunk el a csatáig. Na, a következőről van szó, hogy az úgy történt, hogy amikor elzállósítják a Szent Koronát, ugye a harmadik Frigyesnek, ugye Erzsébet, 2500 aranyér, akkor egyébként a harmadik Frigyes, az gyámú is lesz ötödik Lászlónak. Ugye, mert ő is Habsburg, ugyan más ágon, de rokona, és így lesz gyámja a ötödik Lászlónak. Na most, ahogy rendni szokott, ugye azt mondja a harmadik Frigyes, hogy amit egyébként én, amióta élek, hallgatok, meg önök is, hogy állandóan az érdekünkben cselekednek. És mindig rosszabb lesz, csak egyszer élném már meg. Ne tegyél értem semmit, nem kell, ne tegyél. Ezt, hogy az érdekembe tesznek, és mindig rosszabb, hát ez borzasztó. Na most a lényeg az, hogy ő is azt mondja, hogy a gyámolt érdekében. Bejön egészen északnyugaton, Győrig, elfoglalja a fővárosokat. Délnyugaton pedig ott kezd kibontakozni egy olyan egy Steyer együttműködés tulajdonképpen, Cillai, Garai, és plusz még Dankovics. Azt próbálja a délnyugati részeket elragadozni. A felvidéken egészen a mai határokig az édesanyag kérésére egyébként bejön a cseh, na most nem, Kiskra, na, sikerült kimondanom, tehát bejön, de teljesen azok a határokig, ahogy most nem tudom, tudjuk, hogy Csehszlovákia, amikor létrejön, erre a történelmi pillanatra hivatkozik. Na most a keleten pedig Vlad Vlachvajda kezd el mesterkedni, és délkeleten pedig ott van a török, mint láttuk Nándorfehérvárnál. Hát ez nem Csonka Magyarország képe? Szinte felsejlik, ahol a korona, ott van Magyarország. És akkor Hunyadi ez ellen tesz, most nem, nincs módunk végigmenni, de talán nézni fogom az időt, de talán mégis néhány szóban. Ugye tudjuk nagyon jól, hogy 1444. november 10-én meghal első László. Erről egyébként a magyarok nem tudnak, csak később szembesülnek azzal, hogy nincs királya az országnak. És nálunk ugye az lehetséges, hogy mivel a főhatalom a Szent Koronában van, ezért lehetünk király nélkül is, királyság is, kormányzó látja el a szükséges feladatokat. Ugyanúgy lesz majd kormányzó, nagyon jól tudjuk. Ez tulajdonképpen 1452. november 11-én, mint hogyha tovább léptetnénk az időt, akkor tesznek esküt majd 5. Lászlónak, mert akkor kiengedi a kezéből a 3. Frigyes őt. Most ugye megpróbálja visszaszerezni a Szent Koronát. 46-ban megindul Frigyes ellen, és sikerül is elfoglalja Bécsúj helyet, a Frigyesnek a kedvenc tartózkodás helyét, sőt, Bécset ostromolja, igen ám, de közben az történik meg, hogy Vlad Vlachvajda megmozdul keleten, és Hunyadinak át kell menni, mert közben Frigyes egyébként mindent megígér, mindent megtesz. Na de amikor átmeg, és elintézi Vlad Vlachvajdát, Ulászló Dán lesz az új Vajda, aki egyébként majd megöleti Vladot, de ez minket nem érdekel most még. A lényeg az, hogy minden visszaér Frigyes, mert semmit nem akar. Annyit lehet elérni talán, hogy megígéri, hogy Győrt majd visszaadja, mert kötnek egy 2 éves fegyverszünetet 1447-től 49-ig. Ekkor Hunyadi megpróbál a török ellen fordulni, 1448-ban nemzetközi összefogást tervez. Egyébként az EU úgy hagy el bennünket, ahogyan annak a rendje, Várnánál is ez történt, nincs időm elmondani. Nándorfehérvárnál is ez történt, nincs, azt lesz időm elmondani. Tehát a lényeg az, hogy 1448-ban is elhagynak, az történik meg, hogy megpróbál nemzetközi hadjáratot szervezni a török ellen, és akkor van, hogy 5. Alfonsz meghívja a magyar királyi trónra, aztán ő nem érkezik el, de a lényeg az, hogy pénzügyi támogatás valamennyit nyújt, és a Vlachvajda egy 8000-es katonát ad számára. Ekkor van Rigómező, nem tudom, emlékszünk rá, 1448. Ezt elveszti Hunyadi, azért, mert Brankovics elárulja ugye a töröknek az ő tervét, és ezt hamarabb megtámadja, mint Kasztiótával tudna egyesülni. Lényeg az, hogy fogságba esik, Brankovics fogságába. Ekkor van az, hogy a magyar országlakosoknak kell erőjesen föllépni, és akkor 10.000 forintért kiadja a Hunyadit, plusz, hogyha megfogadja, hogy Hunyadi László Cilleinek a lányát elveszi feleségül, és ez erre esküt tesz. Na, ez alól a pápa később mentesíti. Menjünk tovább. Na, akkor a bosnyák királya
sikerült neki 1449-ben, mert Piskában nem megy semmire, az a fegyverszünet lesz, megtartja a felvidéki részeket. A bosnyák király szükséges ezt 49-ben a magyar Szent Koronának, ezt eléri, aztán ugyanígy a Bogdán vajda szintén, és majd a törökkel 1451-52-ben sikerül 3 évre. Azért mondom, rohanunk különben 3 évre békét kötnie. Na most a lényeg az, hogy közben megtörténik az, hogy, mert Európa azt hiszi, hogy a magyarok vizionálnak, tehát hogy a török az nem is nagy ellenfél. És akkor döbbennek meg, amikor 1453. május 29-én Konstantinápoly elesik, méghozzá úgy esik el, hogy ugye a 11. Konstantin császár a várfalakon járkálva a katonáitől bocsánatot kér, és mindegyiktől elbúcsúzik, és végül is azért kér bocsánatot, hogy bűnt követett volna el velük szemben, hogy tiszta lélekkel halljon meg. A török egyébként lerombolja a Konstantinápolyt, Hágia Szófiából ugye mecsetet csinál, és egyébként Konstantinápoly harangjaiból öntik üszküknél azokat az ágyukat, amelyel Nándorfehérvárt fogják, vállat fogják ágyúzni. Na most ekkor döbben meg a keresztény Európa, hogy ugye Róma mellett Konstantinápoly ez a legfontosabb keresztény város sok közé tartozik. És akkor 5. Miklós hát keresztes összefogást hirdet, amiből semmi nem lesz, mert egyébként valójában ugye a spanyolok Granadával vannak elfoglalva, a franciák ugye a 100 éves háborúból az angoloktól éppen most szabadultak, eszük ágában sincs elküldeni francia katonákat idegenföldre. A németeknél, a német birodalomban a városok a fejedelmekkel vannak ellentétben, a fejedelmek egymással vannak ellentétben, akkor a birodalmat alkotók között is, a szászok és a csehek között is ellentét van, például a boroszló kérdésében is vita van, és ráadásul még vallásilag is megosztott, mert ugye megjelenik a huszitizmus. Tehát szétesőben van alkalmatlan Európa egy összefogásra. És ekkor lép be a történetünkben egy nagyon különleges ember, úgy hívják, hogy Kapisztán Szent János. Ugye ő 1454-ben, amikor a birodalmi gyűlés van Frankfurtban, kap egy elhívást. Az, hogy Magyarországra. És na, nézzük meg, ki volt ez a szent, aki Magyarországra akar jönni. Senki sem akar Magyarországra jönni, csak Kapisztán Szent János ilyen szempontból. Egyébként ő elírja a beszédével, hogy végülis ez a Frankfurt gyűlés megszavaz 10 000 lovas katonát és 32 000 gyalogost, megszavazza, de soha a büdös életbe el nem küldi. Tehát az euróra ennyire lehet számítani. De ki volt ez a Kapisztán Szent János? Na, röviden, Kapisztán Szent Jánosról azt kell tudni, hogy ő egy nagyon különleges alak volt. Eleve nagyon sok csodáját leírják, aminek rengeteg ember volt a tanulja. Tehát nem arról van szó, hogy egy kitalációkkal állunk szemben. Amúgy vándor prédikátor volt, rengeteg országot bejárt, mindig 12 testvér kísérte. Egyébként latinul prédikált, ferences volt, latinul prédikált, és mindig a 12-ből valaki, ahol éppen járt, azt fordította, amit ő elmondott. Amúgy mezítláb járt, tehát ezeket az országokat mezítláb járt a végig, és azt mondja egy nürnbergi író, hogy nagyon keveset aludt, és ha aludt is a puszta földön, aludt fejét vagy egy kőre, vagy egy tuskóra hajtotta, az volt a párnája. Vezeklővet is lehet, 36 éven keresztül nem evett húst, és az az érdekes, hogy bejárja az akkori világot, és nem értjük azt, hogy lehetséges az, hogy halála után a 17. században kiadják az írásait, és képzeljük el, hogy 19 kötetre rugott az írásait. Tehát mikor ír? Mikor volt módja írni? Na most a lényeg az, hogy hát hogyan lett ferences, az is nagyon érdekes történet. Hát ő megszületik ugye Kapesztánóban 1386, ugye június 24-én keresztelő Szent János születésnapján. Tehát érezzük a névnek a kapcsolatban a jánosságit, nagyon fontos. Nándorfehérvárnál már korábban mondtuk, hogy egy János pap katona védi meg ugyanúgy 1440-ben, ugyanúgy, mint 1456-ban, ugyanúgy János és Kapisztán Szent János. Ugye, őneki az apja vagy francia volt, vagy német, ezt nem tudjuk pontosan. Egy a lényeg, hogy ő nagyon tehetséges valaki volt.
És már gyerekkorában kitűnt ezt, hogy nagyon gyorsan tanul, és nagyon fiatalan jogi tanulmányokat kezdett elvégezni, és tényleg a bámulatra méltó a gyorsansággal jogi diplomát szerez, doktorátus, és az országában tulajdonképpen azt mondanánk, hogy a legfelsőbb bíróságban volt bíró, tehát nagyon fiatalon. Aztán a bíró pályát ott hagyja, mert ugye Johanna László és második Johanna uralkodása alatt egyébként szörnyű diktatúra folyik, ennek következtében rengeteg lázadás van az országban, és egyik alkalommal őt arra kényszerítik, hogy egy olyan ítéletet hozzon, hogy van egy család, amiben az édesapa egy összeesküvésben, tehát a uralkodó elleni összeesküvésben vesz részt, a fiú gyermek viszont nem. Tudják róla. Mégis azt követelik tőle, hogy ítélje halálra őt is, és majd a vesztőhelyen, ez ugyanúgy, mint 56-ban, 1950, majd a vesztőhelyen megkegyelmeznek az illetőnek. Most a helyzet az, hogy ez az ifjú lelkileg nagyon, nem úgy mondanám, hogy gyenge volt, de ahogyan kihirdették az ítéletet, abban a pillanatban holtan rogyott össze. És a kapisztán Szent János megfogadta, hogy soha többé bíró nem lesz. Na most elhelyezkedik a közigazgatásban, ma úgy mondanánk, utána, és Perugiában lát el fontos feladatokat, amikor második Johanna idején hatalmas lázadást tör ki, és éppen a munkáját végzi, amikor őt elfogják. Most innét kezdve ő maga meséli el az emlékirataiban, hogy mi történik. Elfogják, és bezárják egy toronyba. És akkor, ez még azt kell tudni, hogy kapisztán Szent János nagyon gazdag, azért is fogják el, váltságdíjat követelnek érte. Ja, és még mielőtt ugye a börtönbe kerülne, ő eljegyzett egy gyönyörű szép nő. Tehát előtte hatalmas karrier, szép feleség, szóval az élet gyönyörei várják őt. És bezárják egy toronyba, annak az egyik szobájába, ahol összebirincsik a lábát, egy ágy van, csak meg azon a takarón. És kapisztán Szent János elhatározta, hogy megszokja. És ő ezt úgy teszi, mint a filmekben, hogy ugyan késő nem volt, de a fogával a takarót, az felhasogatja, és akkor abból készít egy kötelet. És még ahhoz, mivel ugye munkájából vitték le, nála volt a doktori diplomájának a szalagja, azt kötötte még hozzá, de azt írja kapisztán Szent János, hogy még így is nagyobb távolság volt a földtől, mint a régi első vértanú Szent István szobor magassága. Na minden esetre oda köti az ablakhoz, és elkezd lefelé mászni. És ahogy lenni szokott egyébként, a doktori diplomája az nem bírta el a súlyát, elszakadt. Ugye annyit ért, mint a most a doktori diploma, de valójában tényleg úgy van, mert most már semmit nem ér, mert most már minden barnított egérnek adnak egy doktori diplomát. Nem vették észre, komolyan. De ez így van, én időben azért még nem dobálták ennyire, tehát... Tényleg így van, semmit nem ért. Most egyébként lehet, hogy ez cél is volt. Ez egy másik kérdés. Tehát nem bírta el a doktori diplomája a szalag, és elszakadt. És akkor lezvont a földre, és össze volt bilincselve a lába. És a hatalmas zaj csapott, másrészt meg eltört a lába, nem tudott elszaladni. És akkor a fogvatartói érte mentek, tehát felfedezték, hogy szökni akar, és visszavitték a toronyba. Igen ám, de most már nem a torony ugyanabban a szobába zárták vissza, hanem a toronynak az aljába, a pincébe, ahol térdig állt a víz, hozzábilincselték a falhoz, és a lába is ugye el volt törve, és egész nap csak állni tudott. És azt mondja, hogy a fájdalomtól pedig aludni nem tudott, és három napig fönn volt egyfolytában. És aztán harmadik nap elnyomta az álom. És aztán arra riadt föl az álmából, hogy egy fénysugár a torony tetején behatol, és egyre szélesebb és nagyobb ragyogású lesz, és eljut egészen a pincéig, ahol őt őrizték. És ebben a fénysugárban megjelenik egy alak, akinek a keze, lába által van verve. És akkor megpróbálja megérinteni, és eloszni. De még ez a látomás volt, addig a haja teljesen kihullott. Tehát ilyen szerzetesi tonzúrára kihullott a haja. És ő tudta, hogy Assisi Szent Ferenc hívta el szerzetesnek. Akkor kiváltják őt a rabságból, és kijön is, azt mondja, hogy mindenki várja a mennyasszonya, várja a rengeteg pénz, és kijön is azt mondja, hogy én szerzetes leszek. Mindenki rögtön hülyének nézte, úgy, ahogy van, és akkor, de még a ferencesek is, a ferences gvárdián is azt mondta, hogy ez nem komoly.
ez biztos, hogy nem kóba, ez fiatal, ez valami hóbort, úri gyerek hóbortja. És akkor azt követi, hogy hát amíg be nem bizonyítja, hogy ők komoly elhívással rendelkezik, addig nem foglalkoznak vele. És akkor az történik meg, hogy ugye az, amikor az ember fiatal és különösen okos, ahhoz, és ráadásul pénze van, de az okossághoz főleg mindig büszkeség társul. És hogyha az ember szerzetessé válik, akkor semmi sem ragyoghat bennem, csak az Isten iránti való szerelem. Tehát én belőlem semmi sem maradhat. És őtől azt követelik meg, hogy ez a büszkeség eltűnjön, hogy egy hatalmas püspöki süvegre írja le az összes bűneit, és sikereinek színhelyén, Perugiában üljön fel egy szamár hátára, de annak is a hátán fordítva. És úgy járkáljon le föl a városban. És több napon keresztül ezt teszi, a gyerekek gúnyolják, na amikor ezt megtette, akkor elgondolkozott, hát talán lehet, adjunk neki egy esélyt. Most adtak neki egy lelkivezetőt. Na de a lelkivezető is úgy volt kiválasztva, aki ugye mert az embernek a személyes énjétől, tehát a hiúságától, meg mindentől, csak az Isten iránti szerelem maradhat kell megszabadulni, aki élvezte is, hogy a doktor úrral gúnyt lehet űzni, tehát szemébe vágja a forró hát mosás közben a forró ruhát, majdnem, hogy kiégeti szemét, és tulajdonképpen kapusztán azt is el tudja viselni. És egyébként tényleg, amúgy mondom, nagyon sok csoda történik körülötte, például csak egyet mondok el, az abruzzok esetében ott az van, hogy ott nem az volt a baj, hogy téríteni kellett volna valakit, vagy tulajdonképpen a hit nem lett volna meg, hanem az, hogy óriási indulatok dúltak emberek között, és ő mint béke pap volt, úgy, ezt nehogy értsük, hogy most, tehát békét teremteni jött, és meg is teszi sok eszükbe, és egyszerűen leírják azt, hogy egy családnál azt következik, hogy vitatkoznak a családtagok. És a kapisztán jelen van, úgy tűnik, hogy elsimul minden, béke, Jézus nevében béke következik be, és amikor a kapisztán elhagyja a helyszín, akkor hirtelen az egyik fejszével kilocsantja a másiknak az agyvelejét. Tényleg azt írják, hogy az agyvelő is ott volt az útra. És hallgatik az illető, és orvost hívnak, és kapisztánnak szólnak. És hát, tényleg úgy van, hogy halálán van, és akkor kapisztán oda megy, és azt írják le, hogy letérde, és megfogja a két fejrészt, és akkor összenyomja, és azt mondja, hogy Jézus Krisztus nevében megparancsolom néked, hogy kelj fel. És azt mondja, lásd csodát, meggyógyult, és azóta is hosszú életet élt az illető. Tehát ilyen csoda rengeteg van, Szent Bernán, mint erekélyével gyógyított ő. Na hát ilyen valaki érkezik majd Magyarországra, mert ugye az történik meg, hogy 1454-ben ugye őszint megszavazzák a kapisztán messzire ezt a támogatást, akkor 1455. január 20-ára a Magyarok Országgyűlést hívnak össze, mert tudják, hogy Bécsújhelyben lesz majd egy gyűlés, ahol döntenek is arról, hogy ezt a kontingenst, hogy ilyen csúnyán fejezem ki, elküldjék a magyarokat megsegíteni. Most a következő történik, most azt, hogy Cillei meg Hunyadi kibékül, hogy ne legyen széthúzás a törökkel szemben, ez egy részletkérdés. Egyébként annyit még, hogy amikor a török egyébként Szerbiát elfoglalja, vagy Szerbiában hadjárt, Európa nem mozdul egyedül Hunyadi, és Osztomicát elfoglalják, majd Szentrőt ostromolják, és Hunyadi, hogy megindul a seregével, rögtön elabadják Szentrő ostromát, és akkor a szultán 32 ezer embert, vagy hátra egy Filuszbék vezetésével, ezt 1454. szeptember 29-én Szentmihály napján Hunyadi megveri, és fogságába esik Filuszbék. Na most, te itt sincs Európa mögöttünk. Most visszatérve, a 1455. márciusában gyűl össze a Bécsújhelyen a birodalmi gyűlés, és hát ott Vitéz János beszél, harmadik Frigyessel is beszédet is mond, nagy hatással március 23-án, aztán március 24-én meghal 5. Miklós pápa, és hát akkor már feloszlott volna a gyűlés, de csak április 12-én ért oda a híre, és akkor feloszlottak, és azóta is a magyarokat segítik. Tehát és ekkor volt az, hogy 1455 májusában Rendvánál, Zala megyei Rendvánál kapisztán Szent János Magyarországra jön, a magyaroknak a hívására. És meg a belső hívására. Széchenyi Esztergomi érsekek elő mennek, mint hogyha Jézus
két másra érkezett volna közéjük, oltári szentséget is előviszik, az országgyűlést áthelyezik Esztergomba, Győrbe, tehát nagy a lelkesedés. És tényleg össze is gyűlnek emberek Kapisztán Szent János hatására. Aztán, mert nagy léptekbe kell haladnunk, mert nem érünk el a csatáig. Aztán azt következik be, hogy Kapisztán Szent János az összegyűlt lelkes embereket hazaküldi, hogy majd ha hírt küld nekik, akkor jöjjenek. Ez nagy hiba volt, mert nem ugyanazok jöttek egyébként, amikor küldtek értük, hanem újakat kellett teljes mértékig toborozni. Most a lényeg az, hogy kiderült egyértelműen, hogy a török Nándorfehérvár, tehát ugorjunk egyet, kiderült egyértelműen, hogy a török Nándorfehérvár felé tart. Ugye 1456-ban. És hát meg kétségesülten próbálnak toborozni katonákat, és a helyzet az, hogy egyáltalán nem mozdul Magyarország. Nem, hogy Európa nem mozdul, hanem a magyar hát országlakosoknak a tehetőségei abszolút nem mozdul meg. Még a karacsonyi éhesek sem, hiába próbál Kapisztán hát kérni tőle. Pedig amúgy keresztes hadjáratot hirdetnek meg, ugye, mert a pápa, aki meghalt helyében, ugye Alfonso Borgia lesz a pápa, aki harmadik Kalisztus néven fog uralkodni, és egy kiváló pápa egyébként minden pénzt arra fordít, hogy a török ellen lehessen harcolni, 5. Miklósnak a könyveinek az aranyborítását leszedi, és pénzé teszi, a könyveket megtartja, tehát hogy egy kiváló pápa volt, de mégsem mozdul Magyarország. A gazdagok nem jönnek el, ugyanúgy, ahogy most nem jönnének el, Kapolyi meg Dennyán, nem lehetne rájuk számítani. Nem tudják, kik jönnek el? Akiknek semmiük nincs, csak hazaszeretetük, akiknek honszerelem van a szívében, ez az egyetlen, ez a hadsereg egy kórtus hadsereg volt egyébként. Tényleg úgy van, hogy nem volt harcra képes. És azért nem szokták ünnepelni a Nándorfehérvári diadalt egyébként, mert képzeljék el, hogy ez magyar diadal volt, szinte teljesen magyarokból állt. A maga a hadsereg, amelyik 60 ezer főt éri el, annak a nagyobb része 90%-a magyar. Van benne néhány lengyel, ugye magyar-lengyel két jó barát együtt tiszta meg a borát, aztán volt néhány regensburgi diák közöttük, meg Konstantinápolyból, akik menekültek, ugye azok közül néhány jelentkeztek a török elleni harcra. És a lényeg az, hogy telik múlik az idő, kevesen gyűlnek össze, és ez a 60 ezeres tömeg sem harc egyszer. Ugye a törökök pedig 150 ezeren vannak, minimum 150 ezeren vannak. Egyébként a legjobban felszállt hadsereg, gondoljunk bele, 200 hadihajójuk van. 300 ágyújuk, de nem akármilyen ágyú, ami mondom Konstantinápoly harangjaiból öntettek, hanem olyan ágyuk, hogy leírják azt, hogy van olyan mozsár, amelyiknek akkora a mérete, hogyha egy felnőtt ember székkel beül, akkor gyakorlatilag belefér ebbe a mozsárba. Tehát ilyen méretű ágy, amúgy az ágyúzásról, majd akkor később lesz szó, az ágyúzásról azt írják a források, hogy a csendes időben Szegeden lehetett hallani azt a morajlást, ahogy Nándorfehérvárat lőtte a török. Tehát nagyon érdekes. Na most mondom, ez a sereg, ez egy kurdus sereg, egy kurdus hadsereg, szegényekből áll. És hát néhány ember van, aki a Hunyadi környezetéből, meg Szilágyi Mihály környezetéből, aki harcedzett, ugye Kolódi János, Vozgonyi Rajna, most nem sorolom fel az összeset. És Hunyadi, amikor a sereget képezik ki, Kolódi Jánosnak azt mondja, hogy hát csak két dolgot érjünk el. Az egyik, hogy megadott jelbe összehangolt harcmozdulatokat tudjanak tenni. A másik az, hogy a fegyvereket úgy tudják használni, hogy egymás akadályozása nélkül. Tehát ilyen volt a hadsereg. És a helyzet az, hogy valami nagyon különleges dolog történt. Tehát tényleg úgy van, hogy a Jóisten megjelenhetett ebbe a seregbe, egy test, egy lélek, egy szívé változva. És tényleg valami nagyon különleges dologgal állhatunk szembe, mert teljes reménytelenségnek tűnt, hogy a törökökkel egyáltalán szembe tudjanak szállni. Nagyon érdekes, hogy megérkezik, azt nem tudom, tudjuk, hogy a déli haramszó, ezt minden, nehogy azt higgyék, hogy bármikor is, hogy nem miattunk van a déli harangszó, de a magyarok diadala miatt van, teljesen mindegy, hogy mikor rendelték el. A déli harangszókor úrangyala imádságát is mondtak, az úrangyala imádsága és a déli harangszó a magyarokért szól.
És a harmadik tétel pedig, hogy a kereszténységben, a nyugati kereszténységben ismeretlen volt az Urunk színe változásának az ünnepe. A magyarok viszont, azt igazolni tudjuk, hogy 1190-es években a Praj Kódex tanulsága szerint mi már ünnepeljük az Urunk színe változását. Ezt talán mindenki tudja, hogy a Táborhegyen, ugye az Istenfiú, amikor emberré lesz, akkor rejtve van az istensége az emberi minőség mögött. És ott a Táborhegyén megmutatja azt a dicsőséges testet, amiből mindannyian részesedni fogunk, ha jóra vagyunk hajlandóak. Ugye? És ezt az Urunk színe változása ünnepét 3. Kallixtuszt 1456. augusztus 6-án elrendeli, hogy ülje meg mostantól kezdve magyarok tiszteletére az egész nyugati egyház, mert ez addig ismeretlen volt a nyugati egyházban. És amúgy Tájakocsóik azt írják, aki kapisztán kísérője volt, hogy az égen angyalok jelentek meg a csata alatt. Majd most mindjárt meg is értik, hogy hogyan. A török egyébként 1456. július 4-én kezdi el áldozni Nándorfehérvárat. Egyébként nagyon érdekes, hogy a diadal az július 22-ére esik, az bűnbánó Magdolának a napja, és arról szól az egész csata, hogy Európa bűneiért adjunk elégtételt. Hogy a bűnbánó Magdolna napjára győzedelmeskedünk. És a török érkezik meg ezzel a 150-es lesz sereggel, képzeljük el, hogy hatalmas kiszolgáló személyzet jön még vele, a tábori malmokat hoznak, aztán nőket hoznak magukkal, hogy a keresztényeket lelkileg, keresztény vitézeket lelkileg megtörnék, és rengeteg kutyát, na a kutyát miért hozzák, kutyákat? Azt azért hozzák, hogy a holtesteket föl tudják zaváltatni a kutyákkal. És egyébként pedig ugye jönnek zenészek velük, tehát ez tényleg félelmetes csapat. Amúgy a kapisztán Szent János az július 2-án érkezik, Sarlós Boldogasszony napján érkezik a Nándorfehérvár várba. Amúgy ahogy elmondtam a születésével kapcsolatban, ugye, hogy pont katonakorban van, mert ekkor, mert ugye 1386-ban született, pontosan 70 éves. Tehát igazán most ehhez képest fűti az Istenhez való ragaszkodás vágya, és a hősi lény, ezért mindig ott van a csata központjában. És nagyon érdekes dolog, hogy megérkezik július 2-án Nándorfehérvárra, és azt mondja, hogy megy Hunyadihoz, meg Szilágyi Mihály hiába mondja, hogy nem kell, hát már Hunyadi nincs ott, ahol ő sejti, mert Hunyadinak az volt a feladat, hogy a török elé megy, és ott szépen lassan akadályozza, hogy előre haladjon, és közben hátul a hátországba csapatokat gyűjtenek. De Hunyadi akkor már nem volt ott, akkor már Szila fölött Szalánkeménynél volt a tábora, de ez a 70 éves katonatár idős ember, ugye azt mondja, hogy ő mindenféleképpen három hajóval ott elé megy Hunyadihoz is. Ahogy elindul a három hajó, hatalmas vihar tör ki, kénytelen kiszállni a hajóból, és tényleg azt lehet mondani, hogy jó Isten akarta így, mert fél mérföldnyire arrébb föltűntek a töröknek a 200 hadihajója, tehát pont beleszaladt volna Kapisztán, és nem lett volna Kapisztán Szent János, ami diadalomnak a része. Na most a török megérkezik. Látja, hogy a keresztesek egy része már ott van, ugye ezt tudjuk nagyon jól, nem tudom, hát 5 perc. Na, tehát azt tudjuk nagyon jól, hogy a Szávon és a Duna összefolyásánál van Nándorfehérvár. Magaslaton, a legmagasabb pontján volt a torony, az alatt volt a vízivár, az a Száva felé van, és egyébként pedig a város az a vízivártól terült el. Na, nagyjából így leírtam, hogy el tudjuk képzelni. Most a lényeg az, hogy a Száva túlsó partján ott képzik ki a kereszteseket. A keresztesek, ez gyönyörű különben. A keresztesek csak Kapisztántól fogadnak el utasítást, és a következő történik meg, hogy hogyan képezik ki azt a sereget, amit, hát ha azt elérjük, hogy egymást nem akadályozzák a harcba, az már nagyon nagy dolog. Hogyan képzik ki? Képzeljük el, és akkor rá fogunk jönni, mi történt. Képzeljük el, hogy azt írják le, hogy a magyar sereg, ezt figyeli a török, és először, hát jót vigyorognak rajta. Tudnélik, a magyar sereg szentelt csengetjük hangjaira, és szentelt zászlók jeleire, és Kapisztán Jézus, Jézus, Jézus kiáltásaira végeznek hadmozdulatokat. És el tudják képzelni, a török hogy csodálkozva, hogy megráznak egy csengőt,
És felnőtt emberek elfordulnak egy irányba. Ennél rülyesebb dolog nincsen. De hogyha összerakjuk ezt az egész rendszer, hogy csengettyű, szentelzászló, hát voltak önök már búcsúban? És a búcsú arra van, hogy a bűneinkért elégtételt kaptunk. Ez egy búcsús hadsereg volt. Aki volt búcsúban, nagyon jól tudja, hogy minden búcsús csapatnak megvan a maga csengettyű szója, csengettyűre, és megvan a maga zászlaja. Ez egy búcsús hadsereg volt. És ezért érthető az, hogy odáig jutunk el, hogy egyrészt ugye a nők, akik addig követték a katonákat a harcba, nincsenek. Tehát teljes tisztaság volt. Testi, lelki tisztaság volt. Imádkozás, gyónás volt, de ez még hagyjál, hanem odáig eljutnak, hogy a 60 ezer seregbe, ami egyébként nincsen túl jól táplálva, nem volt tolvajlás. Az egész, hát Európa bűneiért tisztán fogunk elégtételt adni. És odáig jut el emelkedettségben ez a sereg. Nem fogom befejezni. Odáig jut el emelkedettségben ez a sereg, hogy képzeljék el, ez különben nagyon magas fokán, hogy ugye ez úgy szokott lenni, hogy amikor az ember a vérét viszi vására, akkor megjelenik ugye a gonosz, megjelenik a sátán a kereskedő képé. Ugye meghalni megyünk, a vérünket adjuk, és jön a kereskedő, ebből meg akar gazdagodni. Most ez itt is így történt, megjelenik egy kereskedő a halszállítmánnyal. Kiérzett a sereg, és felveri a halnak az árát. És ezzel úgy földülnek a katonák, meghalni megyünk, ez a szemét meg meg akar gazdagodni rajtunk, ez nem tipikus, de... És akkor az van, hogy meg akarják ölni. Na de a papok nem engedik ezt. És akkor mit csinálnak? Minden más körülmények között ugye azt várnánk, hogy a kiéhezett sereg elveszi a halszállítmányt és megeszi. Nem tudom, érthető. De nem ezt tette a sereg. Nem eszik meg, mert úgy gondolják, hogy az élelem, hogy az tényleg érthető elem. Szennyes viselkedési mód mérget ad az élelemnek. Tehát azt csinálták, hogy a halszállítmányt beleöntötték a Dunába. Ez olyan, amit Szent Erzsébet csinált Türingiában. Hogy azt mondta, hogy ő olyan élelmet nem hajlandó megenni, amelyik nem tiszta jövedelemből való, hiszen a bűn teszi meg az ember. És ide eljut egy sereg, hogy beleönti a Dunába. Egyébként ezt ugye a nem tiszta jövedelemből való élelem, ezt úgy országvezetőink, hogyha alkalmaznák, hogy csak tiszta jövedelemből való élelmet esznek meg, azt hiszem gondjaink megoldódnának. Tehát ez egy óriási esemény volt. Na most még valamit el kell, hogy mondjak, hogy röviden már nem a végére fogunk ugrani rögtön. Csak annyi, hogy ugyanilag bejutni a városba sem volt egyszerű. Ott annyit érdemes elmondani, hogy a 200 hadihajóval szemben nekünk csak abban a szállító hajóink voltak. És nagy nehezen, mikor már július 4-től lövi 5-6 napja a török a várost, illetve a várat, egyébként nagyon jól meg volt szervezve a védekezés, mert ugyan a várfalakat összerombolta, de összesen a magyarok vesztesége egy öregasszonynak a halála volt. Az is lehet, hogy szívrohamra. Tehát nem ágyú állt. Na most a lényeg az, hogy csak amikor a török ugye a hadihajóival le akarja zárni, ne tudjanak bejutni a várba, a Dunán, úgyhogy össze vannak láncolva a hadihajók. És amikor meglátják a magyaroknak a búzaszállító hajóit, akkor harsány rövésbe törnek ki, ez komolyan források írják el, hogy harsány nevetésbe törtek ki, mert mit akarnak a magyarok. És rögtön az ajukra fogyott a mosoly, amikor egyébként olyan erővel érkeztek a magyar övezősöktől és a Dunasodrásától, hogy ezeket a láncokat átpattintották. És akkor ugyanígy elsőként ugrik át a hajókra. Amikor már meghal Karacsa, numériai Beglerbér július 20-án, akkor már második Mohamed nagyon dühös. Egyébként ő azt fogadta, hogy két héten belül bevesz Nándorfehérváron. És akkor elrendelni, hogy folyamatosan lőjük Nándorfehérváron. És a 34 órán keresztül egyfolytában lövetik. És július 21-én este megindul a roham. És akkor megindulnak a törökök már azon a részen, ahol a városfalak hiányoznak. És a magyarok pedig a városban lemennek védekezni, és ez hosszú küzdelem, ide-oda való harcolás, és végül a török egyre inkább erősebbnek bizony, nyomul be a várba, ugye a fahídon a belső várba nyomulna be. És itt van az a történet, amit most azt akarják elhitetni, hogy Dugovics nem is létezett, hogy ugye leveti magát a... Egyébként itt van egy nagyon érdekes...
Na, tehát van egy nagyon érdekes történet is, mert vannak olyan leírások, amik azt mondja, hogy Dugovics Vitus mielőtt levetette volna magát a toronyból, akkor mivel Kapisztán mindig ott van a tűzfészekben, mint ahogy Hunyadi János is, a harcnak a tűzfészkében, megkérdezi Dugovics Vitus, hogy ha levetem magam, akkor mi lesz velem? Tudnék, ugye Európa bűneiért, egy tiszta magatartás, és a kereszténységben nagyobb bűn nincs, mint az ember a saját életét veszi el. És amikor azt mondja, Kapisztán, üdvözölni fogsz, akkor ugrik le a törökkel együtt. Ez szinte hihetetlennek tűnik, de ha belegondolunk, bizony van realitása. Amikor az ember odáig jut el, amit a Kapisztán is mond, hogy most nyitva van a mennyország kapuja. Az ember egy nagy tettel, egy nagy lépéssel tulajdonképpen mindentől mentesülhet, és egy örök, gyönyörű létezésbe olvadhat föl. Egyébként egy férfinak ez egy nagyon fontos feladat. Na mindegy, ekkor úgy látszik, hogy benyomulnak, mert sietni kell. Benyomulnak a várba, már egy kicsit el van keseredve Szilágyi Mihály, és viteti le a értékeket a száva felé, amikor Hunyadi, aki nem keseredik el, meg Kapisztán is, küldenek a szávánál lévő keresztesekért, hogy azok jöjjenek segíteni, és amikor jönnek a keresztesek, akkor Szilágyiék is visszatérnek. És ekkor van az, hogy eljutunk abba a pontba, amire azt lehet mondani, hogy hát, Kapisztán azt mondja, hogy a legfőbb bűn a kétségbeesés. Mert Krisztus a keresztfán még Júdásnak is megbocsátott volna, hogyha nem lett volna annyira kétségbeesve Júdás, hogy nem kéri, hogy bocsássanak meg néki. És ez különben nagyon így van. A legfőbb bűn a kétségbeesés. És akkor az történik meg, hogy elfogy a lőszer. Török rohamozik, de ugye gondoljunk benne, 150 ezeren vannak, és mindig van pihenni idejük, ellentétben a magyarokkal. És jön, mint a hangyabolj. És a magyarok nem, már csak saját testük van, amivel védekezhetnek, és a legfőbb bűn a kétségbeesés. Akkor ahhoz a rőzsékhez, meg fa anyaghoz nyúlnak, amit egyébként a városfalaknak a leromlott területén barikádként használtak föl. És akkor ezeket berakják a kémbe, és begyújtják, és elkezdik lefelé hajgálni. És ekkor már egyébként bűnbánon Magdolon a hajnalán vagyunk, július 22-én. És akkor hajgálják le ezeket az égő fadarabokat, és a töröknek ugye ilyen link lobogós fulája van, és hogy begyullad a ruha, menekülnek. De hát olyan temekben vannak, hogy a másikat is gyújtja be egyből. És hogy pánik kerekedik. Pillanatok alatt egy futótűz, egy tisztítótűz jön létre, és ráadásul még a hunyadiak rárontanak, hunyadiak a menekülő törökre. Pillanatok alatt tényleg egy lántengerben pusztul a török, és akkor Hunyadi visszarendeli a csapatát hajnalban, mert tudja, hogy edzett, képzetlen a csapat, és a nyílt terepen esetleg megfordulhatnak minden, ami a várban van, és innét jön a legizgalmasabb és legszebb rész. Berendeli őket a városfalak közé, és azt mondja, parancsba adja, hogy most pedig mindenkinek a várfalakon kell dolgoznia, mert a török biztos, hogy fog egy újabb támadást intézni. És azt is mondja, hogy senki ne merjen a törökkel ingerkedni, mert ez egy idő előtti támadást idézhetne ránk, mondja. Sőt, megtiltja azt is, hogy a szábán közlekedő, akik a harcosokat szállítják át csónakuk, azok fejlesztés terhe mellett, ha átvisznek valakit, akkor az életükkel játszanak. Most ez így el is terik a délelőtt, így, hogy dolgoznak a falakon, minden rendben van. Aztán, hogy délután 2-3 óra tájban a kereszteseknek egy része, amelyik olyan falterületet őriz, amely előtt egy domb van, és a domb mögött pedig az ázsiai törököknek a tábora, az nem bír magával. És akkor úgy fölmennek a dombra, hogy elkezdenek kiabálgatni a töröknek, akkor sértegetik őket, átlőnek nyilvesszőt, és egy idő után a török ezt felveszi, és akkor elkezd egy kis csata kibontakozni, és egyre többen vívnak is. Hunyadi meg Szilágyi Mihály döbbenten látja, hogy hát ott egy háború. Látja, hogy Hunyadi meg Szilágyi Mihály, hát Kapisztánhoz tartoznak, keresztesek, mondják nekem, hát agya, nem lehet, hogy mit csinálnak az emberek? Hát menjen már le ebből óriási baj lehet. Kapisztán, ugye hát mondjuk nem teljesen ezek a szavak, de ez volt a lényeg, amit mondom. Kapisztán azt mondja, ó, persze, elmegyek, lecsillapítom őket. És akkor elindul a 70 éves Agastyán,
mezítláb le a lépcsőkön a szávához, és közben észreveszik a keresztesek, hogy jön Kakisztán. Beül a csónakjában, a túloldalmas keresztes vitézek pihennek, és hogy jön a csónak, a harcban lévők azt élik, hogy azért jön Kakisztán, hogy vezesse őket. És akkor, mire kiszáll Kakisztán a csónakjából, akkor ott vannak a katonái, és azt mondja, jaj, atya, de jó, hogy jött, azt mondja, magával a halálon is átmegyünk, magával aztán végig győzedelmeskedhetünk. És addig-addig beszélnek az öregnek, aki kiváló katonakorban van, amíg egyszer csak döbbenten látják a várból, Hunyadi meg Szilágyi Mihály, hogy az öreg, aki lement, hogy lecsillapítsa a forrófejű katonákat, hogy nehogy nagyobb támadás, egy idő előtti török támadást idézenek meg, az öreg nemhogy lecsillapítaná, hanem hogy mezítláb, felemel bottal, Jézus kiáltásokkal rohan a török elé. És mögötte meg a sereg. Na most különben szerintem ez lehetett az a pillanat, amikor a török megérezte, hogy ezt a csatát ezt elbukta. Hát ennél irreálisabb látvány, hogy egy 70 éves öreg ember mezítláb van feléje, ennél biztosan nincsen. És a következő történik meg, egyébként ez nagyon jó, hogy erre a száva túloldán is megindulnak, és kibontakozik egy támadás, ami óriási erejű egyébként, kénytelen második múlva is részt venni ebbe a harcba, és mire visszajön, ugyanúgy zsenialitását mutatja, hogy nem azon gondolkozik, hogy kiadtam egy parancsot, és nem hagyják végre, hanem amikor elmozdult a török a keresztesek támadásának irányába, akkor ő kicsapott a várból, és elfoglalta az ágyúit. És mire visszaért volna ugye a második múlva, mert már a saját ágyúi lövi. Tehát most, de ez most lényegtelen, hanem ott van egyedül mezítláb, keresztel a kezének, illetve Jézus feliratú botjával, Kakisztán mögötte a sereg. És mondják a katonai, jaj, atya, nagyon jó, hogy itt rohamoz velünk, harcol velünk, de ez nagyon veszélyes, menjen inkább hátra, mert magára nagy szükségünk van. És akkor Kakisztán megáll a roham kellős közepén, azt mondja, hogy menjek hátra. Hát igen, atya, menjen hátra. Menjek hátra. Dehogy megyek én hátra. Hát 40 évet vártam erre a pillanatra. Most a helyzet az, hogy na itt látszik, hogy Kakisztán talpig férfi voltam. Mert a férfit az jellemzi, hogy mutassatok egy ügyet nekem, és megoldtátok az életemet. Valami nagyszerűt, valami gyönyörűséges, amiben az ember odaadhatja önmagát. Ezért mondom, a nőknek, akik férfit meg akarnak tartani, annak ügyet kell adni. Mert ez a szerencsétlen azzal úgy el lesz foglalva, de tényleg, mert föltapad rá, és minden rendben van. Hogy férfi... Mert a nők azok ilyen befelé. Ha egy férfinek nincs ügye, nemes ügyet kell adni, akkor egyébként három dolgot csinál. Hiszik, nőzik, vagy pénzkerest. Ebben a pénzkereső a legrosszabb különben, mert ez a legaljasabb a világa. Na most, visszatérve, még valamit el kell, hogy mondjam, és mindjárt vége van az egésznek. Még valamit el kell, hogy mondjam, hogy azt leírják még a források, hogy a katonák, amikor Kakisztán beszél hozzájuk, mikor mellett megindítanák a rohamot a török ellen, amikor már rávették őt, hogy vezesse őket, akkor Kakisztán beszél arról, hogy itt van a paradicsom kapuja, hogy Európa bűneiért adunk elégtételt. Hogy itt ez a pillanat, amikor az ember szinte tényleg a jó Istennel megdicsőülhet. Akkor a katonák utána sírnak. Könnyeznek. Most egyébként a török, az tényleg, hát ez a látvány, hogy egy 70 éves öregember rohan szembe velük, és felnőtt emberek sírva rohannak, hát ez tudta, hogy vége van. Ennél furcsább látvány az életben nem következhetett volna meg. Most a sírásról csak annyit, a könnyezésről. Ezt tudni kell, itt valami olyan állapotba került egy test, egy lélek, egy szív a magyarság, ami kivételes. A könnyezésről tudni kell, hogy Szent az a kereszténységben egy külön imafokozat. Szent Lajos könyörgött azért, hogy a könnyek közötti imádkozás adományát kapja meg. Egyébként a tudulók Szent István, Szent László, Szent Erzsébet, Szent Margit mind tudtak könnyek között imádkozni, amikor egyébként leírják, nagyon érdekes a könnyű, amikor leírják Szent Istvánról, hogy könnyek között imádkozik, a sátor megemelkedik a feje fölött, amikor Szent Lászlóról
írják meg, akkor Szent László emelkedik föl. Tehát könnyű, az embernek a lelke, mint hogyha jó Istenhez emelkedne. És van egy ilyen imamód egyébként, a keleti kereszténynek őrzik meg, a Jézus imája, vagy a szív imája, a hiszük azt a imamód, ami arról szól tulajdonképpen, hogy nagyon egyszerűen akarom leírni, hogy az ember az Úristen képmására teremtetett. Ez a képmás ugyan megromlott a gyümölcs elszakításával, de az Isten fiú megváltott bennünket. Mivel megváltattunk, fel lehet tüzelni azt a sziklát, ami Istenből van bennünk. Fel lehet éleszteni annak a képét. Ezt úgy hívják egyébként, hogy Istenlátás. Vagy úgy is hívják, hogy átistenülés. És ez a imamód ez azzal jár, hogy a szívet fel kell melegíteni. És az, a kétszerű környezés van. Amikor a szívet felmelegítik, ugye, mert egyébként az embernek a szíve kőből van. A hétköznapokban kőből van, a bűnre érzéketlen. És amikor felmelegítik, akkor színről színre lát és elkezd könnyezni. Látja a bűnt, és látja a hozzá képest a paradicsomot. És amikor az imában annyira föltüzelődik Isten képmása, hogy megtörténik az Istenlátás, az a átistenülés, akkor pedig örömében könnyezik. Tehát, hogy ez a sereg ott könnyezett, ez azt jelenti, hogy a jó Isten közelében volt. És legyőzte a törököt. Teljesen irreális. Ugye olyannyira, hogy nem két hét múlva ebédelt Budán második Mohamed, hanem ő oldalsebet kapott, és elájult, és Szófiában tér magához, akkor, ahogy magához tér, lekaszabolja néhány emberét, majd mérget szeretne inni. De ezt nem hagyják neki. Tehát a Nándorfehérvári diadalt mindannyiunknak ismerni kellene, legalább úgy, mint a zsidóságnak a saját ünnepeit, mert a zsidóság vallásának a saját történelme. Tehát például a Purim, például a Hanuka, például a Peszak, ezek a saját történelmét teszi vallássá. Ilyen szempontból ez nekünk sem ártalmas. Köszönöm a figyelmüket! Elmondom.